Minek a tréning? Miért? Csak úgy enged szaros meccseket elindítani, hogy... Áj, hagyjatok ki, fogd meg, gyere, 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 gyere. Na jó, akkor jó ész. Jó, Buzz, buzz. Aha, leszop egy kutya, mi ez? az én vagyok. Na, nem viccelünk. Ja, több komolyságot, az meg. Legelitebb nevetési egység vagyunk. Aha, Franti, nyomod! Itt vagyok. Menj be! Police! On your knees! Vagy ez csak az öltöző? Guns down! Nincs az Police! Hands up! Ha? Ez a milyen? Police! On your knees! Szép! Támadok! Kurva lámpa! Nem is erre kell jönni, csak fegyverek. Mi a küldi amúgy? Van 5 percünk. Tehát nem indult el. Ne csukd rám az ajtót, hát nem is. Gondolom ezeken kéne végigmennünk. Itt vannak a nyilak, basszátok meg! Ja, itt van tényleg. Aha! Gyere! Első dobom! Menjek előre! Rúgd be az ajtót! Rúgd be! Megakta magát! Vele az Istenet! Kilőtt! Police! Get down on your knees! Aha! Police! Sounds- Hands up! Az egy gyerek! Nem Te? hiszem el! Guns down! Mögötted, Dani! És Gyár! Igen, ezt lehet. Tovább, Azt tovább! Azt... És megadta magát? Nem. Aha! Kinek van DC? Itt használni, itt kell fölvenni. Nekem az összes tábla ugyanúgy néz ki, az összes fekete. Na, aha, és így látom a kamerát, aha. Várjál! Mit látsz? Mit Várjál! látsz? Na, Mit szóval. látsz, Ádi? Mit látsz? Hagyjátok már elővenni! Ne löködjél! Vissza! Franti! Ups. Milyen nyugodt lennész? Most már nem kiom. Azt mondja, hogy még a tutoriálon is meghalok. Ezek táblák ellen vagyunk.